Géza vagyok, 44 éves, és Miskolcon beszélgetünk éppen. Körülbelül egy ilyen másfél-két hónapot csináltam végig ebből a programból, és még mindig kiválóan érzem magam, sőt egyre jobban érzem magam. Hát az egyik legfontosabb változás az, hogy egy számmal kisebb nadrág van most jelen pillanatban is rajtam. A másik az, hogy elég szép izmaim növekedtek például kezemen, például a lábamon, és lényegesen kisebb a hasam, mint volt mondjuk két hónappal ezelőtt. Számokban is mérhető a dolog, körülbelül 3 kg mínusz, centiméterekben nem mértem, és én ezzel teljesen meg vagyok elégedve. A változást mások is észrevették, kollégáim kérdezték, hogy újra fogyókúrázom-e, mondtam, hogy nem, hanem egy életmódprogramot csinálok, illetve gyerekek is kérdezték, nekik is ugyanezt a választ adtam. Gyakorlatilag a napi programomhoz tudom illeszteni tökéletesen ezt a programot. Hetente a 7 napból 5 napban foglalkozom, ezzel 2 nap pihenőt tartok, ahogy az életritmusom, illetve a munkaritmusom ezt diktálja. Volt egy csaló napom, amikor az iskolánk új szárnyát átadták, egy nagyon színvonalas és nagyon jó fogadáson vettünk részt, ahol nem tudtam ellenállni a süteményeknek. Amúgy a húsokból csak olyat ettem, ami ennek a rendszernek is megfelel. Naponta 5-ször étkezem, eddig is így tettem, viszont beiktattam egy olyan étkezést, ami csak fehérjéből áll, azokon a napokon, amikor az edzésprogramot végzem. Miután felkerült az internetre a videóm, többen lájkolták, és azokkal én kerestem a kapcsolatot, és mindenki visszajelzett nekem az interneten. Teljesen jó érzés ebben a életmódprogrammal részt venni, és biztosan jó lesz, és jó másokkal ezt megosztani. Van egy tanítványom is, aki benevezett ebbe a programba, vele szoktunk erről néha beszélgetni. Pozitív tapasztalataim a programmal kapcsolatban talán az, hogy olyan szinten sikerült beiktatni az életmódomba, hogyha véletlenül azokon a napokon, amikor szoktam csinálni a programot, valami olyan dolog adódik, hogy nem tudom beiktatni, nagyon komoly hiányérzetem van és elvonási tüneteim. Tetszik az a programon belül, hogy nagyon sok ösztönző e-mailt, illetve SMS-t kapok a program kitalálójától.